látjátok, itt a kerttó, halastó. Hal van benne, és most ebben a mai videóban meg fogjuk nézni, amiket összeírtak nekem, ilyen mítoszokat, és végre kell hajtani. Az első békával kapcsolatos lesz, mert ebben a kerti tóban volt egy béka, amik mind megették a kis halakat, és most ezt fogjuk megcsinálni, hogy az első feladat az, ide van írva, hogy vedd ki a békát a kukából, és tedd vissza. Fú, ez nehéz lesz, mert ugyan izébe van, és az hálóban van, és azt kell tudni még arról, hogy tegnap este kifogtuk azt a békát. Szóval menjünk a kukához. Igen, és tegnap este sikerült kifogni a békát a tóból, a halastóból, és utána egy kicsit fejbeütöttük egy kővel, mert megette az egész kis halakat, és már nincs ilyen kis hal a tóban. Szóval ezért fogjuk most megmutatni nektek. Gyertek! A sárga kukában van, sárga tetejű kukában van, sárga tetejű kukában van. Hú! Nem halt meg. Nem haltál meg. Pedig azt hittük, hogy már rég meghalt kukában, pedig ugrál, meg ilyen. Ha-ho. Ha-ho. Haldoklik, ahogy láthatjátok, ott van benne, haldoklik, és hát ez rossz látvány, mert szegény már haldoklik, és én nagyon védem az állatokat, szóval állatvédő vagyok úgymond, és rossz látvány nekem igazából, rossz látvány. Na menjünk tovább. És érkezünk majd a következő mítoszhoz. Na, kész a mítosz. Azt adták nekem, hogy menjünk át a másik kertbe, és mutassam meg a palántákat, meg a tyúkokat, a házi állatokat. Szóval most fel is veszem a papucsot, és a kertben találkozunk. Na, megérkeztünk a kertben, a másik kertben vagyunk, nem otthon, hanem itt van szemben velünk egy másik kert, és az a miénk. És itt vannak ugye a cukinik, megmutatok pár termést a cukinin. Itt van, várjatok, hogy jobban lássátok. Itt van, felhajtom nektek, itt van. Szép kis cukini lesz belőle. Megmutatom a másik termést is. Ó, ott egy pók, de hagyjuk, se baj. És amúgy itt van egy kis bábú itt a kertben. És vannak karfiol is van. Itt fog kinőni, hogy láthatjátok. Itt fog kinőni. Ez már el is kezdett így nőni. Ez itt el is kezdett így szépen növögetni. Igen, és ez a sor, karfiol, ez. És ugye még itt cukinik találhatóak. Igen. Itt itt található a bab. Na nézzük meg, hogy milyen terméseket hozott. Tehát, hogy itt van a bab. Ilyen termése van.
tele van csomó érettekkel, éretterméssel, tele van, itt is van. Ez ma megérett, szedjük le. Igen. És még ami van itt ebben a kertben, az nem más, mint ez. Ez is ki fog majd nőni. Ez itt. Ezek is ki fognak majd szépen nőni. Van karalábé. Nézzétek. Van itt sokféle karalábé. Itt is. Csak a fűtől nem látszik, nagy a fű. Ott van. És most jöttünk a paradicsomokhoz, amik itt vannak. Mutatom azokat, amik fel vannak így akasztva, hogy így ne legyenek ilyenek. Itt a termése. Itt van. Így jön a termés. És sok van rajtuk. Sok van. Igen, és megmutatom, hogy ez itt mind paradicsomtermés, ez itt. Nagyon sok paradicsomunk van, a többivel is majd készen fogunk lenni, és ebben majd még a videóban, a másik kertben vannak állatok. Szóval ezt meg fogjuk mutatni nektek. Igen, sok állat van, de tartsunk vissza, még a paprikáknál járunk. Mutatom a paprikát. Ilyen szép terméseket hozott. Itt is volt egy, pontosan itt, csak leszettük, beraktuk a hűtőbe, nem a megérett. Itt is vannak. És megmutatom a paprika sort. Igazából ennyi paprika van, ennyi. Szóval nagyon jól látunk a paprikákkal, mert csomó van benne, és nagyon szeretjük. Na, itt vannak a csirkék. Itt vannak. Pulykánk is van, pulykát is megmutatjuk. Ott a nőstény, ott a kakas, és itt van a bakpulyka ott. Megmutatjuk a susekszeket is. Várjatok, majd közelebb megyünk. Na, itt vannak a cucik kacsák. Nagyon cukik. Ugye? Nagyon cukik. Összesen megszámolom, hány darab van. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 darab van. Itt vannak a susekszek. Itt vannak susekszek. Meg redmasterek egybevéve. Ott van a bakpulyka, ugye, és itt vannak a nagyon cuki kacsák. Várjatok, adok nekik egy kis zöldet, mert azt szeretik. Bocsánat, hogy forgatom a kamerát. De nagyon cukik. Nagyon cukik. Szóval ennyi is lett volna ez a videó, mert ennyi van a kertből. Én Hanna voltam. Sziasztok!